Éli fekszik én ágyamban, mint Úr Jézus koporsóba, fejem fölött és Szent Kereszt, azonban három angyal, egyik őriz éjfélig, másik őriz hajnalig, harmadik halálom órájáig. Föltekintek magas mennyben, ott látom boldogságos szűzanyám. Feje meg van hajtva, orszája meg van herodva, előtte van hét fájdalom. Áram én, Szent József, kérdi tőlem, mit sírtisz, boldogságos szűzanyám? Hogy ne sírnék, rínék, mikor világembernek bűnit föl nem oldozhatok, hanem menj el széles ez világra, hirdesd ezt a kis imádságot, amit este reggel elmondasz. Szent kezed nélkül, szent gyónás nélkül meg nem halhatsz. Véleit vissza a Krisztus Jézus paradicsomban. Amen. Pokolajta be van pecsételve, mennyország kapuja ki van nyitva. Az angyalok harangoznak, rózsalányok imádkoznak, a halottak föltámadnak. Jöjje, Atya, jöjje, Fiú, jöjje, Szentlélek, Úristen! Szállj be az én szívembe! Ha tompum van nyelvem, némunk téged nem dicsírhetnélek. Valahány szó lélegzetet veszem, légy vérem Názárat, béli zsidók királya. Ehun gyuna Jézus lelkünk váltó, Jézus lelkünknek jó szálladó. Kísz a lélek beteget teste, nagy bűnnek mi árta. Ó, Uram, Teremtőm, ha én gyavont ember lehetnék, Krisztus Jézust az oszhozó kötötték, zsidók által verették, piros vére hulladék, szent angyalok fölszedték, a kehében döntötték. Azt mondja a Krisztus Jézusnak, szent testjei, szent vérei a kis imádságot este reggel elmondott. Szent kezed nélkül, szent gyónás nélkül még nem hallhatsz. Véleit vissza a Krisztus Jézus paradicsomban. Amen.